Üdvözlök mindenkit! A mai videóban Esztergom Kis Széman, ahol most állunk, és a Nagy Széman hegy elnevezésének eredünk nyomába, illetve ugye köztük húzódik a Széman út. Honnan is ered ez a név? Hát az esztergomi helynevek többsége, illetve jelentős része családnévi eredetű, így a Széman, illetve Széman elnevezés mögött is a Széman családnevet találjuk. Erre több bizonyíték is van, Borovszky Samu 1908-as munkája, illetve különféle közgyűlési jegyzőkönyvek, illetve egyebek ezt támasztják alá. Hát ki is volt Széman, ugye, és honnan, illetve mikortól ered ez a helynév? Hát a város 18. századi közgyűlési jegyzőkönyveiben az 1750-es évekig nem találjuk ezt az elnevezést. Már a 20. század elején viszont már Széman alakban ugye szerepel a különféle hivatalos iratokban. De még az 1760-as Szalóki féle, illetve ugye 1767-es Szalóki féle térképen sem szerepel. Viszont ugye már a 1800-as évek elején, közepén viszont már feltűnik. Tehát valamikor a két időpont között keletkezett ez a helynév. Hát ebben az időben egy ilyen nevű családot ismerünk, illetve találunk a város anyakönyveiben. Ő Széman Bertalan, aki 1786-ban vette feleségül Szamassa Rebekát, aki Esztergomban született, 1761-ben Szamassa János kereskedő és Stadler Katalin gyermekeként. Hát rajta kívül még ugye több testvéri született. Volt, aki Falk Bálint szenátor, későbbi polgármester felesége lett, ő Szamassa Anna volt. Illetve tudunk egy fiú testvérről, aki ugye a mai szlovákiai Aranyosmarótra került, költözött, és az ő leszármazottja például Szamassa József egri érsek, illetve Szamassa Adolf, egy rövid ideig Magyarország belügyminisztere. Széman Bertalanról nem tudjuk ki volt, valószínűleg kereskedő, vagy talán katonatiszt. A katonatiszti vonalat esetleg alátámaszza az, hogy egyik gyermekét, Széman Annát, Karatúrovics Boldizsár nyugalmazott császári királyi főhadnagy vette feleségül. Az ő leszármazottjuk ugye, illetve ugye nekik született több gyerekük Esztergomban, illetve máshol, hisz a család 1817-ig követhető nyomon Esztergomban, utána nem találni nyomukat, nem találni halotti anyakönyveket róluk, illetve ugye a gyermekeik az ország különböző pontjain különféle köztisztviselőként, katonatisztként tűnnek fel. Egyikük Karatúrovics, illetve Karattúr Adalbert 1851-ben Nagyszalontán betyárokkal vívott tűzharcban, ugye a híres Fábián Pista eset. Tehát a velük vívott tűzharcban esett el, halt hősi halált. A mai élő egyik leszármazottjuk egy viszonylag neves osztrák színész, mivel Karatúrovics Krisztinát, ha jól emlékszek, azt hiszem igen, Krisztina volt, őt Lébenfelszi Felicetti Móricz katonatiszt vette feleségül, aki később ugye a családjával Grazba költözött, így a leszármazottak Ausztriába, illetve ma már Németországba kerültek, illetve ott élnek mai napig. Tehát ennyit lehet nagyjából kideríteni a Széman elnevezésről, hogy honnan ered, kiről, vagy ugye mikor nevezték el. Egy érdekesség itt a Kis Széman tövében. Egy viszonylag kisméretű telket jelez az 1886-os kataszteri térkép.
Ez a 19. század végén Schaiger Gáspárné földműves asszony tulajdona volt, illetve még az övé volt itt az előttünk elterülő viszonylag nagyméretű teleknek egy része, akkoriban ez 3 vagy 4 részből álló szőlőbirtok volt. Tehát valami kapcsolat nyilván van ugye a két terület között, ami egy úttal van elválasztva. Ennek a előttünk levő területnek a bejárata akkoriban itt a Kis Szémon lábánál elhúzódó útról nyílott, mert az egykori Szémon útról több méter, 5-10 méter mély partoldal határolja a telket, tehát onnan nyilván eredetileg nem lehetett bejutni a szőlőbe. Ugye hát szüret idején lovaskocsival azért be kellett jutni, a terményt el kellett szállítani, tehát ez nem gyalogosan történt. Még annyit, hogy itt szemben látható a Kis Szémonról egy néhány perces sétával. Azt a hegyet úgy hívták, hogy Orbán hegy. Ennek a lábánál a mélyút mellett helyezkedett el dr. Vándorödön, esztergomi orvos présháza, aki a 20-as években meghirdette eladásra ezt a présházat, és ő maga említette, hogy az a présház, illetve nagyméretű telek, szőlő, az az Orbán-hegyen helyezkedett el. Tehát egyértelmű, hogy ez a szemben levő hegyet egykoron Orbán-hegynek hívták. Lábánál található a Szent Orbán kápolna. Pazar kilátás nyílik a városra. Szemben látható a bazilika. Picit megpróbálunk ránagyítani. Ott kicsit homályosan, de látszódik egy kegyhely. Az egy szűzanya kiskápolna, ott az a szürke építmény mögött, téglafalazatú épület. Őt Özvegy Nerolda Antalné építette, aki ugye születési neve szerint ugye ő Klein Ilona volt, Klein Pál mesterember, kézműves lánya. Még a Nagy Szémonról annyit el kell mondani, hogy ott a tetején található egy törökkori erődítmény. A hivatalos verzió szerint a Szent János erőd az a Sípolóhegy tetején helyezkedett el, de ez nagy valószínűséggel nem igaz. Több mint valószínű, hogy ott a Szémon, Nagy Szémon tetején található a Szent János erőd. 4 olasz bástyás erőd volt valaha. Ezt ugye Claudio Cogonaro 1595-ös hadmérnöki rajza tökéletesen bizonyítja. Ezen a hadmérnöki rajzon szereplő minden akkor épült objektum megtalálható a terepen. Erről egy régebbi videóban már beszéltem. Ott a vaskapu látható. Még egy pillantás a városra. És köszönöm, hogy videómat megtekintettétek. Szép napot nektek, sziasztok!